Farkasles. Az uradalmi erdőkerülőház a felső falu végen volt. Onnan az erdő széle már alig volt negyed órányira. Arra hegynek kellett menni, vízmosásos, szakadékos úton, amelyet az őszi sarak meg a téli hóolvadások járhatatlanná tettek. Azon a néhány fahordószekeren meg szánkán kívül, amelyek nagy ritkán megfordultak itt, nem is járt erre más a kerülőn kívül, mert a fatolvajok titkos utakon lopóztak az erdőbe. Az egyetlen orvvadász pedig, akiről a környéken tudtak, nem is Nántűn lakott, hanem beljebb az elhagyott világban, Rákoson, és csak vendégszereplésre látogatott el, hol ide, hol oda, ahol vadat sejtett. A szegény nemes vadnak rajta kívül meg csak a farkasok voltak az élő ellenségei. Akkoriban hírhedt volt Szatmárnak, Szilágyságnak ez az összeszögellése arról, hogy az erdőségeiben sok a toportyán féreg. Télen bemerészkedtek a bestiák a faluba is, kikaparták a disznólak alját, úgy garázdálkodtak, a házi kuvaszokat megfojtották, elhurcolták, felfalták, a viskójában szorongó olágazda az ablakából nézte az udvarára merészkedő lomposokat, de nem mert kimenni, hogy elriassza őket. Pados Péteren, az uradalmi kerülőn kívül, akinek puskája volt, mindenki félt tőlük. A jámbor falusiak keresztet vetettek, ha azt hallották, hogy a lupúj megint levágta ennek vagy annak a gazdának a borját, csikaját, kecskéjét. Csak Pados Péter nem félt. Sőt, a krasznabélteki erdész úr parancsára még dögre is leste éjszakán a kévadjának kóborló fenevadakat, minthogy már 2 hajtóvadászat is sikertelen volt rájuk. Kevés volt a nagy erdőkhöz mérten a vadász, meg a hajtó is. Az óvatos farkas könnyen kicsúszott köztök. Ez a Pados olyan 40-es, tagba szakadt, az erejétől híres, mindenre vállalkozó, semmitől sem megriadó ember volt. Az első feleségével csendes békességben élt, mert az a jó asszony minden cselédi munkát elvégzett a ház körül, s Péter bátran járhatta be tőle az erdőket. De mikor az asszony kidőlt mellőle, olyan keserűség vett erőt rajta nagy magánossága miatt, hogy a legsürgősebben megházasodott újra. Annyira sietett, hogy egy Pestről hazakerült, világlátott perszónával akadt össze, aki a különben módos kérőt azzal a gondolattal látta szívesen, hogy jó élete lesz majd mellette. Pados, hogy kedvében járjon, tartott is a háznál attól fogva egy szolgalegényt, olyan 14-15 éves kamaszt, aki a tehenet meg a malacot etesse, fát vágjon, vizet hordjon, az udvart egyszer-máskor végig sepregesse, egy szóval elvégezze a házi dolgok nehezét, amíg az asszony a falut járta, s hol itt pletykált, hol amott, úgy lopta a napot. Farkas ordítató hideg volt, amikor Pados este felé elindult hazúról a döghöz, hogy ott lesse az arra vetődő rablófajzatot. Báránybőrös bekecsét összegombolta magán, a puskáját, tarisznyáját a nyakába kanyarította, fejszének is beillő fokosát a hóna alá kapta, a süvegét a fülére húzta, végül rágyújtott, és akkor így szólt az asszonyhoz. Én most elmegyek farkas lesni, te pedig hazúról el nem mozdulj, mert még megtalál enni a farkas. Majd csak úgy évfél után jövök meg. Miskával rakassa bubosba, mert félig hótember leszek, úgy összefagyok odakint. Az asszony nemhogy sajnálta volna, inkább nagyon mulatságosnak találta, hogy félig hótember lesz az urából. Kacagott. Olyan volt a kacagása, mint a gerlicéjé. Pados hümmögött és megcsóválta a fejét. Aztán elindult. Ment a ropogós havon az erdő alá, ahol a csalétket, egy kimúlt kehes lovat még reggel kitette volt. Kivitte szekerén, s a megfelelő helyen ráfordította a puszta hóra. A szekeret visszabillentette. A bokrok közt, ahol lesni készült, helyet csinált magának. Egy kéve szalmát tett a hóra, hogy arra ráülhessen, aztán majd jöhetnek a farkasok. Mialatt a leshelye felé ballagott, ráért gondolkodni. A farkasok nem jönnek korán. Megvárják az éjszakát, amely ugyanilyenkor télen hamar kezdődik, minthogy holdvilág lesz, világos lesz. Addig is világít már a hó, meg lehet látni a farkast, ha a döghöz vetemedik. Ment mendegélt, és a gondolatai visszaszállottak haza az új asszonyhoz. Vajon szót fogad-e? Otthon marad-e? Vagy bemegy a tanítóékhoz? Talán a jegyzőjékhez, akik szívesen hallgatták a meséit Pestről. Más nántűi egy sem volt, aki Pesten járt volna. Padosné pedig valamennyi színésznőt ösmerte volt, vagy csak füllentette, de megcáfolni senki sem tudta. A dolog magyarázata abban volt, hogy színpadi dámáknál cselédkedett. Tudhatott róluk egymást? Kisasszonnyá nevelődött mellettök.
Nem is volt olyan bizonyos, hogy végig megmarad itthon. Most éppen, hogy férjhez ment, itt volt. Itt is lesz, amíg meg nem unja. Padosnak volt valami homályos sejtelme erről a bizonytalanságról, de alaposan kikérdezni az asszonyt restelte. Hát, ha hazudnék neki. Annyit mégis megtett, hogy titokban megkérte a szomszédját, az asztalost, Krezsinek hívták, hogy amikor ő nincs otthon, tartsa szemmel a háza tájékát. Figyelje meg, jön-e valaki az asszonyhoz, és ki? Meg hogy az asszony hova jár, mikor kerül haza. Azután az történt, hogy kétszer is ott találta az asztalost az asszony mellett, amikor véletlenül vetődött haza. Az asztalos jóval fiatalabb ember volt, mint ő, elég formás ember is volt, nem olyan zömök, totyakos, nehézkes. Zavartan hebegett valamit, hogy azt mondja, mozgott a széklába, azt preparálta meg. Igaz volt-e, azt a megigazított székláb nem árulta el. Amikor az asztalos elment, mondta is Pados az asszonynak, te, ez akar itt valamit. Mi a csodát akarna? Pattogott az asszony. Jön, mert Kend rákapatta, hogy én rám vigyázzon. Megmondta? Elmondta, hüledezett bambán a kerülő. Hát, mit gondol Kend? Azt hiszi mindenki olyan, mint Kend? Én ugyan milyen ember vagyok, csodálkozott az ember. Ravasz! Vágta ki a menyecske, és elfordult. Úgy riszelte a derekát dacosan. Pados majd, hogy a föld alá nem süllyedt, érezte, hogy valami rajt csípték. Nem bírt védekezni. Alig várta, hogy másról kezdjen beszélni a nyelves asszony. Ő a világért sem folytatta volna. Az asztalosnak csak annyit mondott. Hallja, a szomszéd, elég volt, nem kell már figyelni az asszonyt. Hagyjon neki békét. Ezt olyan nyomatékosan szuszogta ki magából, mint a fújó bika. Az asztalos megint hebegett, hogy ő nem is, hanem a segédjegyző szeret erre sétálni, különben ő neki ahhoz sincsen köze. Mi köze neki akármihez is, úgy bizony. Most meg a segédjegyzőtől zúgott a kerülő feje, de amíg rajta nem kapja valamin, addig nem szólhat neki. Ezt megértette. Halkan káromkodott magában az úton is, mert eszébe jutott a segédjegyző. Minden eszébe jutott. A régi jó csendes élete is az első feleségével, akihez ugyan a fene sem járt. Még ő maga se nagyon. Azzal békessége volt. Ez a második pedig csupa nyugtalanítás. Fiatal is, szemrevaló is, takaros is. Most is a pesti ruháiban jár, olyan, mint valami tekintetes asszony. Aki találkozik vele, köszön neki. A segédjegyző is városi gyerek, szívesen szóba állogat a menyecskékkel. Péter megérkezett a leshelyéhez. A lótetem ott sötét lett a fehér havon, vagy 40 lépésnyire tőle. Amikor a bokor megzörrent a bekecse surlódásától, egy korán kiszemtelenkedő róka ugrott el a dög mellől. Arra most kár lett volna a lövés. Hadd menjen, jöjjenek a farkasok. A zsupszalma párnásan kínálta magát a bokor alatt. Pados vigyázva tekintett körül, szétnézett, azután lassan leereszkedett a szalmára. Úgy ült le rá, félig törökösen, hogyha kell, hamar felpattanhasson. Várt, és hallgatódzott. A pipáját már kiszívta. Itt újra rágyújtani nem volt szabad, a füst áruló. A farkas amúgy is nagyon óvatos, neszes és gyáva. Minden szokatlantól elriad. Nem igaz az, hogy a bátor emberre is veszedelmes, csak hadd jöjjön. Itt puska is várja. Koponya lékelő fokos is. A hold már feljött. A hómező egyszerre tündéri világításban ragyogott, az erdő egy pár száz lépésnyiről sötét lett. Borzasztóan hideg volt. A csalétek mégis éreztette a szagát, mert már oszlásnak indult, csak kerülő, mikor itt kitette, felvágta, megnyitotta. Pados alig bírta megállani, hogy mozdulatlan maradjon a helyén. Leste az erdőt, az alatta elterülő lankás pusztát. Várta a farkasokat. Nézte az eget, amelyen annyi csillag még talán sosem volt. Ha volt, sem ragyogott így. Mintha az ég is megfagyott volna, olyan dermet volt minden, a levegő is, amikor a kóvájgó szél elállott. A kerülőnek úgy rémlett, mintha az erdő szélén sötét árnyak átsorognának, s erre figyelnének. Teljesen fették a bokrok, meg az a hósánc, amelyet még reggel épített a szalmás bokrok köré. Itt meg nem láthatják a bestiák, csak megérezhetik, mert a szaglásuk kitűnő. De a szél jó. Tudniillik az erdő felől fúj, a farkast nem figyelmeztetheti, amikor a hazájából kilép, s a síkságra merészkedik. Csend. Halálos csend. A hómező messzire nyúlik a Kraszna völgye felé. Kietlen világ ez most. Egyik negyed óra telik a másik után. Nincs nesz,
nincs mozgás, csak a néha-néha felnyögő szél rezdíti meg a bokrokat. Pados egyet gondol, óvatosan hajtja le a fejét a föld felé, 2 tenyeréből tölcsért csinál a szája elé, azután nagyot fohászkodik, és nyomban rá elkezd búgó, egyre erősödő mély vonítással bőgni, mint a társait szólongató farkas. Amikor a vontatott ordítás elfogy a torkából, elhallgat. Egyszer csak az erdő felől felel neki a másik, az igazi. Messziről harsan fel a minden hangok leghátborzongatóbbja, a farkasüvöltés. Ezt a kísérteties, hosszan elnyújtott pokoli hangot nem lehet közönösen hallgatni. Pados még a száját is kitátja, úgy fülel. Oldalvást is rákezdi egy szólista, s most már azok ketten hívják, bolondítják egymást, 2-3-szor felelnek egymásnak, azután újra csend. Végtelen csend. A tréfát megismételni nem szabad. A farkas a legkisebb gikszert is rögtön megérti, és akkor szökik a gyanús hang elől. Pados vár, vár. A hold megvilágítja a nyílt pusztát. Nincs azon élet, még a legkisebb mozgás sincs. A farkasok még nem tudják, hogy mi van itt a számukra. Vigyázat! Amott valami árnyék suhan át a havon. Erre tart! Sunyítva sompolyog. Szimatolva emeli a fejét, kinyúlik, jön, megáll. Majd újraindul. A farkas. Egy farkas, de jöhet utána több is. Pados megelevenedik. Most már nem gondol haza, nem gondol az asszonyra, sem a segédjegyzőre, csak a farkas lesi. Meg sem moccan. A szeme serebben csak néz, vár, és egy kicsit gyorsabban lélegzik. A farkas óvatosan közeledik. A kerülő tapasztalt szeme már látja, hogy a beste fajzat észrevette a csalétket. A kíváncsisága felébredt. Tudni lehet, hogy most mi következik. A farkas körül fogja kémlelni a dögöt. Egyenesen hozzámenni nem mer, előbb szoktatja magát a jó reménységhez. Meggyőződik, hogy nem fenyegeti-e veszedelem. Az ilyen mozdulatlan zsákmány gyanút keltőbb, mintha élne az állat. A legelőbb prüszkölő vagy a havas mezőn áthaladó lovat rögtön megtámadná. A holt tetem nem sietteti, azzal ráér. És különben is éppen ez a halotti csendű helyzet aggasztja, ezt teszi a legnagyobb mértékben óvatossá. Ösztöne sugja neki, hogy nagyon vigyázzon, résen legyen. A farkas fordul, és félkörben kanyarodva kullog. A fejét csak akkor fordítja el a lóról egy pillanatra, amikor megáll, hogy körülnézzen. Maga magának sem hisz, talán a társait várja. Hadd bizonyosodjanak meg azok a csalétek ártatlanságáról, mielőtt verekednének érte. A havas mezőn most odaér a körben járó, kémszemlét tartó farkas, ahová a szél a ló felül a bokorban rejtőző emberszagát is hordja. Ennél rettegettebb, riasztóbb jelt nem ösmer a vadállat. Az emberszagtól minden vad menekül. Csak a legmardosóbb éhség bírja rá a farkast, hogy embert támadjon meg. Hát még fegyveres embert, akivel a puskaszag is elkeveredik, ami specialitás az aggasztó illatok közt. A farkas hirtelen megtorpan. A fejét felkapja, fülét lesonyítja, farkát a lába közé húzza, egy másodpercig a gyanús bokor felé mereszti foszforeszkáló szemét, azután megfordul, az erdő felé kanyarodik, elkezd arra ügetni, vissza-vissza tekintve elközben. Pados féltérdre emelkedve látja az egész manővert, és megérti, hogy fel van fedezve. Ez a farkas ma vissza nem jön ide, jó messzire megáll, ráles egy darabig a bokorra, azután megint kanyarodik vissza, abba az irányba, ahonnan jött. Ott a homályban végképpen eltűnik. A kerülő morgónyögést hallat. Elfojtott káromkodás van abban. Ez azt jelenti, hogy vége. Ha másik farkas jönne, ma azzal is éppen csak így járna. Amíg a bestiák rá nem kapnak a dögre, addig nagyon óvatosak. Napról napra meg kell előbb bizonyosodni róla, hogy már kikezdték a csalétket, és akkor kell újra próbálkozni. De itt most megveszi az embert az Isten hidege? Brrr. Pados reszket a fázástól. 1000 farkasért sem maradna itt tovább, különben is mozgatja valami, hogy ne várja meg az éjfélt. Ki tudja, mire érkezik, ha most váratlanul hazasiet. Már megint az asszony jár az eszében, meg a segédjegyző, meg a szomszéd, meg az ördög, aki hogy elvigye valamennyit. Felpattan, megrázza magát,
a nyakát behúzza a suba gallériába, a süveget jól a fejébe nyomja, azután olyan gyors lépésre fogja az igyekvését, hogy futásnak is beillik. Fél annyi idő alatt otthon van, mint amennyi idő alatt kijött. Közelérve a házához, lassudik. A kerítéshez már lopózva sunyít. Leskelődik. Betekint az udvarba, figyeli, nincs-e a házban valahol rejtett világosság, nincs-e kutya vagy éppen farkas a kertben. Csend és békesség mindenütt. A kapuajtót a titkos zárral halkan kinyitja, hogy ne csikorogjon, meg újra beteszi, bereteszeli. A csekéken eszre felvakkan a kuvasz az istálóban, ahol Miska úgy alszik, mint a bunda. Akár őt magát is ellophatnák, de a hű házőrző rögtön megismeri a gazdáját, loholva, hehegve, farkát csóválva jön, és körülhizelgi a félig megfagyott embert. Az csak lepisszegi, azután lábúj hegyelve lép fel a tornácra. A külön kulccsal halkan felnyitja a pitvarajtót, meg újra bezárja. Már csak az utolsó van hátra, a konyhától balra, az udvari szoba, ahol az asszony alszik. A kerülő az ajtóban megáll és hallgatódzik. Bent van. Itthon van. Szuszog a lelkem, hogy horkolásnak is beillik. Akármelyik kölyök farka sem morogna különben a társára. Vigyázva, óvatosan nyit be a gazda, hogy fel ne keltse az édesdeten alvó asszonyt. A bubos csak úgy ontja a meleget. Idebent valóságos nyár van. Még az is huncut, aki most farkast les odakint. A jégcsapos ember leszedegeti a bajuszáról a jégkülöncöket, meg sem gyújtja a lámpást, csak a süvegét, ködmönét, csizmáját dobja le, aztán ráveti magát a vackára. Pár pillanat múlva 2 mérges farkas hörög-morog egymásra, úgy hallják saját horkolásukat.